Cserháti Zsuzsa a kivételes tehetségű Emerton díjas magyarországi énekesnő életútját Nemes Nagy Anita és Ralbowski Csaba idézte fel. Az énekesnő a 70-es évek népszerűsége után háttérbe került, majd 1996-ban, másfél évtizedes kihagyás után Magyarország legnagyobb zenei visszatérését produkálta. A közönséget a kisorozi Torontál Magyar Oktatási, Művelődési és Ifjúsági Központ vezetője, a Magyar Összefogás jelöltje Talpai Sándor köszöntötte. Linka B. Gabriella, aki szintén a Magyar Összefogás jelöltje, felhívta a figyelmet a Szórványban megrendezésre kerülő színdarabok és előadások fontosságára. A színházaknak több olyan előadást kellene rendezniük, ami alkalmas a tájolásra, tehát kevesebb szereplővel, kevesebb díszlettel és mobilisabbá kellene tenni, hogy több helyre, több közönség, vagy minél több helyre eljussanak, mert nagyon igény van rá, és nagyon kérik a helybeliek is, akár a Szórványról beszélek, akár a több magyarságban, mert vannak kisebb települések, ahol bizony nagyon nehezen jutnak el egy minőségesebb színházi produkció. Kovács Zsuzsanna az elmúlt 4 évben a Magyar Nemzeti Tanács Közoktatási Bizottságának munkájában vett részt. A beiskolázási tanszercsomag összeállításában, amelyet az elsős kisdiákok kapnak, személyesen is részt vett. A szülőknek nagyon sokat jelent az, ha valamit kapnak, tehát az anyagi segítség. Hát én bízom benne, hogy az elkövetkező időszakban is lesznek majd ilyen csomagok, lehet, hogy nem csak az első osztályosoknak, hanem a többi, főleg az alsó osztályosokra gondolok itt, a többi diáknak is tudunk valamit majd biztosítani. Természetesen ez mind az anyagiaktól függ, hogy milyen anyagiakkal fog rendelkezni az elkövetkező időszakban a Magyar Nemzeti Tanács, és ezzel tudjuk segíteni még jobban azt, hogy még több kisdiák iratkozzon magyar nyelven, azt az anyanyelvén az általános iskolába. A Szórványban élő és dolgozó pedagógus fontosnak tartja a magyar nyelvű osztályok megnyitását és fenntartását. Feltett szándéka az anyanyelvű oktatás további népszerűsítése.